Tehát ezt a dalt küldené sok szeretettel a babának a fia a Sajóbábonyból, a Christopher, speciál az apjának, a babának, továbbá a testvéreinek, a Ramónának, Vanessának, a bátyáinak sok szeretettel, a Totónak és a kedves kislányának, a Larinának sok szeretettel, és a Patriknak fogadják tőle sok szeretettel. Pactalentavem! Kajkarik sabe piras, jaj, salulu gyába. Nagy Laci